Mi van ott bent, Röfike? Kajaszag van a mosogatógépben, drága szívem. Oda csöpög le a kaja, és te nem éred el. A finom, amit a anyája csinált neki. Igen, ott vannak finom kaják. Jaj, Istenem, hát. Igen, drága szívem. El van rácsad zárva előle. Hát ilyen. Mi van, kicsikém? Segítsen apa neki, igen. Segítsen apa. Gyere, megkeressük. Tányérkát, vedd ki azt a tányérkát Ott van neki neki. fönn a izéba. Azt a Gyere. tányért, vedd ki. Röfi, gyere Csüli, Mi van itt? gyere Csülike, itt van, gyere. Ott, mit ad neki anyája? Tényleg, adja neki. Tényleg. Nem összetöri a tányért, ha beleáll. Hát minek nekünk mosogatógép? Hát itt a konyhamalac. Hát nem kell nekünk mosogatógép. Igaz. Röf. Igen, röf. Úgy. Mit kap ő? Nem, Na, Köfi. elég jó. Nem áll, még van ott rajta, van, én még ott látok, ő is még ott lát még. Tiszta izgalomban van még. Vigyem a kezem onnan. Az, útban van, igen, az. Na, betesszük most már ide, jó? Ide. Ide beteszi anya. Oda. Igen, oda. Hova lett? Jössz panaszkodni apához, mi? Anya elvette? Elvette anya. Jó van, jó, panaszkodjál, jó van. Lehet fellebezni apánál, igen. Sábus. Még egyet, várj. Még egy? Csülike, gyere. Mit ad neki még anyája? Okos Csülök. Csüli, gyere. Csüli. Ülj le szépen. Ül a csülök. Ül le a seggére. Ül. Okos is malac. Igen. Okos csülök. Igen. Nagyon finoman kapott. És itt vannak ketten a nézők. Bibike is két. Bibikének is kap. Adjuk. Ja, tessék, Bibike is kap. Igen. Úgy. Csülök is ül. Szépen ül a csüli. Ül. Úgy. Itt van Bibike, neked is. Edd meg, mert jön a csülök és megeszi. Úgy. Nincs több. Elfogyott.